Jó van. Pick up the sound, bitch. Hol tartunk? Ó, még csak az elején. Az a izé 10 komot kell izélnom, hogy megkapjam azt a rohadt PP-19-et. PP-19-et? Aha, neked már megvan. Elég jó fegyver. Ja, tudom. Nagyon lassan tárolsz. Nem szeretek frapszal játszani, mert laggolok, mint a tököm. Nem dobnak őket. Csak a pingem volt kicsit nagy. Menjünk előre, ne itt tárcsologjunk. A mocs is be van nyomva a frasz. Vagy te még mindig frapszol. Avenger. Service. Service Star. Egyelés volt. Fú, de headshot. Ó, engem nem dob be. Ódik. Ódik. Miért elkoptatok ki? Tehát olyan cuccokat kaptam meg. Valami. Azért. Már kezdtem félni, hogy nem adja meg a killemet. Mi? Hát ezt nem hiszem el. Jó. Lehet magnum szerezni, hallod? Egy. 36-os szinten van magnum. Ja, de nekem az sajnos még nincs meg a magnum. Pedig jó fegyver. Nekem sincs meg. Inkább 28-as vagyok. Nekem jutni ezért az Army Base-ig. Mennyi ilyen medálom van? Ezek a medálok valamit érnek? Ezek a dogtaxek. Ja, jampizni lehet velük amúgy. Nekem ilyen medálom van? Nekem olyan medálom van? Te megkapod a kukimat. Nekem majdnem tele van az egész. De jó neked. De nem is te játszottál vele, azért azt szép. Van egy olyan medálom, hogy Mass Effect 3 dogtag. A Ciao benn van, azt hiszem nekem is. Van olyan Syndicate. A Ciao benn van ebbe a tökömbe. Medal of Honor. Micsoda? A gyerek benn van a... hogy menni? Ezébe. Itt a csatornában is kilőtték az emberemet. Engem nem akar bedobni. Milyen headshot? Hát a lábát lőttem. Hát lőttem a lábát és headshotra ír be. Azért? Mindjárt megkapom a izét, a L85 A2-t. Ez jó fegyver. A QBZ 95B-t. Azok vannak félig. Akkor még van a... Ezt mond... nem. Ez QBB 95 is mindjárt meg lesz. Valami kettő Mortal Kill kell, azt megvan. Ó, hát az könnyen össze fog jönni egy másik pályán, nem itt egy metrón. Inkább izén fog összejönni szerintem Caspian Boldran, vagy egy nagyobb pályán, ahol... Ja. Meg még van egy olyan fegyver, egy MK3-1. Ez jó fegyver. Ahhoz még sok minden kell. Valami Jeep-el kell 5 killt összehoznom, meg valami GTR 90-et, 10-et. Meg játsszak 2 órát valami Sharky vagy mi. Az a aha. Meg ja. Játsszak 2 órát a Gulf of Oman. Gulf of Oman. Akkor sokáig. Szeressük azokat a pályákat. Akkor még egy le van zárva az MG36. Többi az nagy. Elkapok, yes, hess innen. Nem akar bedobni. Nem akar, mint a fosom. Engem meg nem akar bedobni a szerverre. Hát csak bedob egyszer. Egyszer talán. Félek oldalt. Gyerek. Meg a szarom. Fejeztem.
MLG vagyok. A jellegben. Ostoba tip. Enyém. Nincs mit. Ó, a harmadik vagyok. Nem kéne egyben ettem. Belésbe. Úgy! Mi van ma velem? Hallod, nagyon megy. Már? Á, semmi 9-1. Komolyan? Aha. Mivel vagy? AEK-val. AEK. Ha. Neked az megvan az a fejben. Biztos. Ja, nem. Nem az. Nem biztos. Júj! Kiszedtek. Hol van? Azt hiszem, NG-re? Te velem vagy? Még nem vagyok meg. Van AEK. Miért erre megyek? AEK 91 van. Nem, AEK. Assaultban van csak. Csak assaultos fegyverezeket tartosítják. De AEK 91. Csak az van itt összegül. Szerintem. 150 nem, 148-szor éreztettem újra defibrillátorra. Úgy érted, de a tesót 148-szor éreztettük. De egy família vagyunk. Hát ez semmi nem. Azért én lerakom a medik és mindig pakkomat hátra. Menjünk! Jó. Objective A is armed. Júj! Miért vagyok ilyen hülye? Mi van? Semmi, lelőttek. Mert hülye voltam. Mit kéne húznom még, amit... De ezek a ribbonok, ezek mire jók? Lehet ezekkel is pedálozni? Ja, azt is lehet szerezni izéket, cuccokat. Van olyan, hogy van olyan, ami 52-szeres, 48-szoros, 32-szeres, 62-szeres. De ezeket lehet megszerzni, és akkor kapsz ezen kitüntetéseket, meg XP-t kapsz igazából. Meg azt, hogy hogyha egyre többet játsz, egyre többet kapsz, és akkor ugye hát meg is jelenik a izéden. A gamer tagadó, hogy hú, de mekkora MLG vagy érted. Itt azt írja, van egy finish, domination round. Win a domination round. Win a scavenger round. Az meg most vettem észre a gránátot. A francban. Medálból, csak 4 medálom. Úgy dobta a gránátot, mint hogy úszna. De bálnák. Meg egy ez a supporterrel. Hallod, nem tudok már menni. Már Nem engedsz fel. csapatom egy kicsit MP7-tel. Most szereztem meg amúgy az MP7-est. Hű, ezt veled szereztem meg az MP7-est, hallod meg? Ez nem prémium fegyver? Nem, hát ez a kópos fegyver. MP7. Szól van, a Saud. NG-re. Nem, az Olkit fegyvere, mindenhol lehet. MP7. Aha. Én olyat nem látom. Onnan is. Biztos, hogy headshotot kaptam. 100% headshotot. Nem kaptam headshotot. De akkor meglepem őket egy kicsit egy... M4. Aha, romligosítatom egy picit. Egy picit. Mi az a MAV? M-A-V. Az egy ilyen micro air vehicle vagy a tököm. Ez ilyen olyan, hogy felderítő kis tökömgép. Ja, itt azt írja 21 spot assist. Ez a T-UX, ez azt hiszem a rakét, az 200 spot Ez assist. nem rakét, az mozgásértékelő a T-Hex. Tudom. És a kazetta, vagy az izét, ez telefon. Az a rádió valami. 3 spawn. Úgy kaptam tehát, hogy bennálltam két fal között. Király vagy. Biztos aimoznak, mi? Nem. Én nekem meg nem enged fel.
One shot kill. Ez elég nagyon megy ez a snipper körül. Ne engeded. Ezért... Operation Metro. Aha. És Rush. Jó, ha ki is szedtem. Testvérem. Hányas vagy? Mit kell csinálnom? Rush-olni. Target rush. Sokan vagytok fent? Elegem. 10, 20. Nem éjeztek senkit. Nem azért megyek. Headshot. Mondd azt, hogy te attacker vagy. Te mi vagy? Octopus attacker vagy. Bitch. Te a Nem csár. velem vagy? Aha, én a Delta. Deltában vagyok. De hát a squadba. Aha, Oh fuck it. már. Itt vannak a támadunknak a védők. Ha nyúljuk a támadó. Azt el kell fogadni ezt a kitpontot. Nem fel kell robbantani a mind. A lényegében a te bolond statodat. Octopus 13-5-ös statot van. Elég szar amúgy. Lehetne jobb is. Nekem volt tegnap, amikor hibácsikóval játszottunk tegnap előtt 120 és 52 halál. 10 a kikötőben. Nos hát. Engem csalaznak itt van, ezt már kidét 10 kanál. Kanál? Csak hogy mi vagyunk az amerikaiak, nem? Ha azt hittem felfog előttem az egyetlen egy kis drótszál a lövésemen. Bejöttem kempelni az ablakba, hallod? Ó, kidurrantotta a tank a falamat. Hát tank, mert nincs is tank a pályán. Akkor mi a rákot mutat? Ez maximum 203, nem 320. Mi az, nem tudok kimenni az ajtón. Nem tudom. Én akartam. Anyád! Gyerek kicsit ölt, nem? Tripla Hát. kill meg ilyen tökömet. Itt felrobbantotta az A-pontot? Ah, hát 54-es, ja. Nem, ott bement és robbantott egyet C4-jel. Nekem is már van C4-en, megkaptam. Nekem is van C4-em. Előtte robbant egy akna. Megyek a B pontra. Menjünk arra. Ott van a köcsög mortáros. Hármat spawnolt, vagy hármat éreztettem újra. Ez jó? Aha. Van egy köcsög mortáros amúgy. Megyek a B pontra. Hogy kell robbantani, azt mondd meg. Mondom, hogy is megnyomod az és arra, ezért. Élesíti a... Nem élesített semmi. Ugye hosszan kell nyomni az és élesíti a történet. Akkor azt úgy voltam, megvártam, hogy feljön a lépcsőn, és lelőttem.